16. fejezet. Orosz ortodox birodalom, Ólom-szigete a Bajkál-tavon. A szobában csak egy asztal van 2 székkel, a falon pedig egy nagy tükör lóg. Szinte biztosra veszem, hogy detektív tükör. Szemben ülök beszélgető partneremmel, és egy jegyzettömbben írogatok, mert az elektroírnokomat biztonsági okokból nem használhatom. Mára Zsuganov arca megviselt, haja őszül, és bár karja próbára teszi a kopott egyenruha varrásait, ő mégis ragaszkodott hozzá, hogy ezt viselje az interjún. Elméletileg csak ketten vagyunk, de határozottan érzem, hogy figyelnek a tükör túloldaláról. Mi nem tudtunk róla, hogy kitört a nagy pánik, teljesen el voltunk szigetelve a külvilágtól. 1 hónappal azelőtt, hogy elkezdődött ez az egész, tehát nagyjából akkor, amikor az amerikai tévésnő bejelentette a hírt, a táborunkat határozatlan időre kommunikációs blokkád alá vonták. A körletekből kivittek minden tévét, elkobozták a zsebrádiókat és a telefonokat is. Nekem egy olcsó kis eldobható mobilom volt, 5 percet lehetett beszélni rajta. A szüleimnek csak ennyire futotta. Azért kaptam, hogy a születésnapomon felhívhassam őket, mert ez lett volna az első szülinapom, amit nem velük ünnepelek. Az egyik elvadult déli köztársaságban, Észak-Oszétiában állomásoztunk. Hivatalosan békefenntartási feladatokat láttunk el. Nekünk kellett volna meggátolni az oszétek és az ingusok összecsapásait. Szolgálati időnk éppen lejárt, amikor elvágtak bennünket a külvilágtól. Azt mondták bizonyos nemzetvédelmi okokból. Kik mondták? Mindenki. A tisztek, a katonai rendészek, de még az a civil ruhás fickó is, aki egyik nap csak úgy előbukkant a semmiből. Rohadt kis szemétláda volt, beesett patkányszerű arccal. El is neveztük patkányképűnek. Próbálták kideríteni, hogy ki lehet az illető? Én biztosan nem, de más sem, soha. Persze csendben zúgolódtunk, a katonák már csak ilyenek, de komolyabb panaszkodásra nem is volt idő. Miután a blokkád életbe lépett, teljes harckészültséget rendeltek el. Előtte viszonylag jó sorsunk volt, egyhangú lustaságban teltek a napjaink, csak ritkán vonultunk ki a hegyekbe. Most viszont napokat töltöttünk a hegyekben, teljes menetfelszerelésben, fegyverrel, lőszerrel. Bementünk minden faluba, minden házba, kikérdeztünk minden parasztot, utazót, és mit mondjak, szinte még az utunkba tévedő kecskéket is. Kikérdezték őket? Miért? Akkor még én se tudtam. Mindenki megvan a családjukból? Nem tűnt el valaki? Nem harapta meg magukat veszett állat vagy ember? Ezt aztán végképp nem értettem. Veszett. Az még rendben, hogy az állatra rákérdezünk, de hogy emberre is. És mindenkit tetőtől talpig átvizsgáltunk. Anyaszült messzelenre vetköztettük őket, az egészségügyi alakulat pedig kínos alapossággal keresett rajtuk valamit. Nekünk nem is mondták meg, hogy mit. És sehogy nem akart összeállni a kép. Egyszer találtunk egy egész raktárnyi fegyvert, 74-eseket, meg 1-2 régi 47-est is, és rengeteg lőszert. Gondolom lefizettek valakit a zászlóaljunkból, és attól szerezték. Nem tudtuk ki ez a sok fegyver, lehet, hogy kápszereseké, helyi bűnözőké, de még az sem kizárt, hogy azoknak a megtóló egységeknek a raktárát találtuk meg, akik miatt oda vezényeltek bennünket. Erre mit csináltunk? Ott hagytuk az egészet. A kis civil patkányképű találkozott a falu véneivel. Nem tudom, miről tárgyaltak, de az biztos, hogy halálra rémültek. Sűrűn vetették a keresztet, és imádkoztak. Nem értettük, össze voltunk zavarodva, dühösek voltunk, nem értettük, mi a bánatot keresünk ott. A szakaszunkban volt egy öreg veterán, Baburinak hívták, megjárta Afganisztánt, Csecsenföldön 2-szer is harcolt. Azt híresztelték, hogy az ő BNP jelölt először a Dumára, amikor Jelcin levelte a 91-es kormánypuccsot. Szerettük hallgatni a történeteit, mindig jóképű volt és mindig részeg, mármint amikor azt gondolta, hogy senki se veszi észre. A fegyverraktáros ügy után viszont eléggé megváltozott. Eltűnt a mosolya, a mesélést is abba hagyta, szerintem onnantól az italnak még csak a közelébe sem ment, és ha nagy ritkán meg is szólalt, csak ennyit mondott. Valami nincs rendjén, itt valami történni fog. De amikor megkérdeztem, mire céloz, egyszerűen csak vállat vont és odébb állt. Onnantól az általános fegyelem is meglazult. A katonák idegesek voltak, gyanakodtak,
Patkányképű mindig ott sertepertért az árnyékból fülelt, figyelt, és persze folyton suttogott a tisztjeink fülébe. Aznap is velünk volt, amikor átfésültünk egy istenháta mögötti nevesincs porfészket. Szokás szerint mindent átkutattunk, mindenkit kikérdeztünk, szinte már távozóba voltunk, amikor egy gyerek, pontosabban egy kislány, lélekszakadva berohant a faluba. Könnyen észrevettük, mert csak egyetlen úton jöhetett, több nem is volt. Kétségbe esetten sírt, látszott rajta, hogy halálra van rémülve. Odaszaladt a szüleihez, és elhadadt nekik valamit, bárcsak lett volna időm megtanulni a nyelvüket, és a mezőre mutogatott. Egy apró alak, egy másik kislány billegett felénk a sártengeren át. Tihonov hadnagy belenézett a tárcsövébe, és azonnal elsápadt. Patkányképű odalépett mellé, saját tárcsövével ő is szemügyre vette a kislányt, aztán súgott valamit a hadnagy fülébe. A szakaszmester lövésze Petrenko azt a parancsot kapta, hogy vegye célba a gyereket. Így is tett. Célba vette? Jelentem igen. Akkor lőjön! Gondolom nagyjából ennyit beszéltek. Aztán emlékszem, volt némi közjáték. Petrenko az irányzék mögül a hadnagyra nézett, és kérte, hogy ismételje meg a parancsot. Hallotta, mit mondtam? Csattant fel Tihonov. Messze voltam tőle, mint Petrenko, de még én is hallottam. Ismétlem, semmisítse meg a célpontot, most azonnal. Láttam, hogy remeg az a puskacső. Petrenko mélynövésű sovány fickó volt, enyhén szóval nem tartozott a legerősebb és legbátrabb katonák közé, de hirtelen leengedte a fegyverét, és csak úgy közölte, hogy nem fogja megtenni. Hadnagy úr, én nem lövök. Mintha a nap is megállt volna az égen. Senki nem tudta, mit évő legyen. Tihonov hadnagy is csak át, mint akit megkértek. Mindenki a másikra nézett, aztán azt figyeltük, mi történik a mezőn. Patkányképű jóformán szokott tempójában megindult a kislány felé, aki szintén közeledett. Láttuk az arcát. Tágra nyílt szemmel bámult patkányképűre. Két karjával felé kalimpált, és hallottam azt a kislányos hörgést. Félúton találkoztak, mire felemeszméltünk, már vége is volt az egésznek. Patkányképű lazán előrántott egy pisztolyt a kabátja alól, és a kislány szeme közé célzott, lőtt, aztán visszapattyogott hozzánk. Egy nő hangosan felzokogott, biztos ő volt a gyermek anyja. Térdre esett, úgy köpködött felénk, közben mindenféle átkokasz szólt ránk. Patkányképűt nem hatotta meg a jelenet, talán észre se vette, csak odasúgott valamit Tihonov hadnagynak, aztán visszaszállt a BMP-be, de olyan hanyag természetessége, ahogy Moszkvában taxiba száll az ember. Aznap éjjel nem bírtam elaludni, csak feküdtem az emeletes ágy tetején, és megpróbáltam nem gondolni a történtekre, meg arra, hogy a rendészek elvitték Petrenkót, a fegyverénket pedig elzárták a raktárba. Tudtam, hogy sajnálom kellene azt a gyereket, és tudtam, hogy bosszúvágyat kellene éreznem patkányképű kegyetlensége miatt, és talán egy kevés bűntudatom is lehetne, mert a kisujjamat sem mozdítottam, hogy közbelépjek. Tudtam, mit kellene éreznem, de akkor már csak félelem volt bennem. Eszembe jutott, mit mondott Baburin. Itt valami történni fog. Haza akartam menni a szüleimhez. Mi van, ha közben terroristák támadtak az országra? Mi van, ha kitört a háború? A családom Bikinben élt, elég közel a kínai határhoz. Beszélnem kellett velük, tudnom kellett, jól vannak-e. Annyira ideges voltam, hogy hányni kezdtem. Át is küldtek a gyengélkedőre, és még másnap is ott voltam, amikor többiek megjöttek az őrjáratból. Az ágyban fekve olvasgattam a Szemnagykáty egyik régi számát. Kintről zajokat hallottam, teherautók érkeztek, emberek zúgolódtak, egész tömeg verődött össze a gyakorlótéren. Átnyomakodtam rajtuk, és a csődület közepén megláttam Árkagyit. Ez a tagba szakadt fickó volt a szakaszunk nehéz géppuskása. Jóba voltunk, mert távol tartotta tőlem a rossz lelkű katonákat, ha érti, mire gondolok. Azt mondta, az öccsére emlékeztetem. Szóval nagyon jóba voltunk. Valaki mászkált a lábánál. Öreg asszonynak néztem, de vászonzsák volt a fejére húzva, a nyaka meg át volt tekerve lánccal. Árkagyi annak a végét fogta, mint valami pórázt. Ruhája szakadt volt, a lábáról meg teljesen lejött a bőr. Nem vérzett, csak az a fekete genny jött ki belőle. Árkagyi indulatos szónoklatot tartott. Elég a hazudozásból, nem fogunk több civilt lelőni, ezért is hallgattattam el azt a kis segnyalót. Néztem, merre lehet Tihonov hadnagy, de sehol nem láttam, görcsbe rándult a gyomrom.
Ezt nektek is látnotok kell, kiabálta Árkagyi. Felrántotta a porrászt, és vele az öreg asszonyt is, aztán lekapta a fejéről a zsákot. A vénasszony arca és az egész teste is hamuszürke volt. Tágra nyílt szemmel pásztázta a tömeget, és farkas módjára acsargott hozzá. Próbálta elkapni Árkagyét is, aki erre megragadta a nyakát, és kinyújtott karra maga elé emelte a nyomorultat. Mindjárt meglátjátok, miért vagyunk itt. Övéből előkapta a kését, aztán tövig vágta az öreg asszony szívébe. A lélegzetünk is elállt. A késből csak a markolat látszott, de a néni ugyanúgy rángatta a láncát, még a hörgést sem hagyta abba. Látjátok? Kiáltotta Árkagyi, miközben újra meg újra megmártotta benne a kést. Tessék, hát ezt titkolják előttünk. Az ilyenek után kutatunk árkon bokron túl. Egyre többen bólogattak, majd benyögték, hogy úgy van. Árkagyi folytatta. És mi van, ha ezek már mindenhol ott vannak? Mi van, ha odahaza is ott vannak, és éppen rátörnek a családunkra? Megpróbált minél több katonával szemkontaktust teremteni, csak közben nem figyelt rendesen az öregasszonyra. Amikor egy kicsit gyengébben fogta a láncát, a néni hátrafordult, és megharapta Árkagyi kezét. Az meg felüvöltött, és kiütötte a nénit, aki 4 kézlábra esett, aztán a földön vonaglott, és szivárgott belőle az a fekete ragacs. Árkagyi a bakancsával fejezte be, amit elkezdett. Összeroppantotta a néni koponyáját. Borzalmas hang volt, mint hallottuk. Árkagyi összeszorított ökléből csöpögött a vér. Rázta az ég felé, és közben üvöltött, a nyakán már dagadtak az erek. Haza akarunk menni, ordította. Meg akarjuk védeni a családunkat. Mások is csatlakoztak hozzá. Úgy van, védjük meg a családunkat. Szabad országban élünk, demokrácia van, nem lehet minket bezárni. Én is kiabáltam, skandáltam a többiekkel. Ott volt ez az öreg néni, ez a lény, aki nem halt meg a szívébe szólt késtől. Tényleg csak arra bírtam gondolni, hogy mi van, ha ezek már otthon is megjelentek, és terrorizálják a szeretteinket, a szüleinket. Minden félelmünk, kétségünk, az összes negatív érzésünk iszonyú indulatban összpontosult. Menjünk haza! Menjünk haza! Ilyeneket skandáltunk, aztán golyó húzott el a fülem mellett, és a következő pillanatban Árkagyi bal szeme szétrobbant. Nem emlékszem rá, hogy futottam volna, és arra sem, hogy belélegeztem a könygázt, és azt se láttam, mikor jött meg a spesznáz, mert csak arra eszméltem, hogy körülvettek bennünket. Mindenkit levertek és megkötöztek. Az egyik kommandós meg olyan erővel taposott a mellkasomra, hogy azt hittem, ott helyben végem lesz. Ez volt az a bizonyos tizedelés? Nem, ez még csak a kezdete volt, és nem is a mi egységünk lázadt fel először. Nagyjából akkor kezdődött a dolog, amikor a rendészek lezárták a laktanyát. A kis zendülésünk idején a kormány már tudta, hogyan fogja helyreállítani a rendet. Megigazítja az egyenruháját, és összeszedi magát, aztán folytatja. Szóval a tizedelés. Tizedelni a betegségek szokták a népet, vagyis ha szó szerint vesszük. A tizeden nem éli túl, én legalábbis így értelmeztem. Sajnos ezek se gondolták másképp. Összetereltek minket a gyakorlótéren. Egyenruhában voltunk, nem ám csak úgy. Az új parancsnokunk beszédet tartott a kötelességtudatról meg a felelősségről. Közölte, hogy felesküdtünk a hazavédelmére, de ezt az esküt most önző, árló módon merő gyávaságból megszegtük. Előtte ilyen szavakat jóformán nem is hallottam. Kötelesség, felelősség. Oroszország, mármint az én Oroszországom, pártállástól függetlenül káosz volt. Egy korrupt szemétdombban éltünk, méghozzá egyik napról a másikra. És a hadsereg se számított a hazafiasság bástyájának. Az ember kitanult egy szakmát, kapott tételt meg fedelet a feje fölé, és talán maradt egy kis pénze, amit hazaküldhetett, amikor a kormánynak éppen úgy tartotta kedve, hogy fizet valamit a katonáinak. Hogy felesküdtünk a hazavédelmére. Az én korosztályomtól távol állt az ilyesmi. Ezt a nagy honvédő háború veteránjai hangoztatták. Azok a megtölt, szenilis vén emberek, akik időnként belebújtak a kitüntetésekkel telebígyeztett, kifakult molyrákta egyenruhájukba, és koposz szovjet zászlókkal megszállták a vörösteret. A hazának tett eskü egy nagy röhely volt. Mégsem nevettem. Tudtam, hogy most jönnek a kivégzések. Felfegyverzett kommandósok álltak körülöttünk, ott voltak minden őrtoronyba is, tehát felkészültem. Testem minden izmam feszülten várta a sortüzet. Aztán ezt hallottam. Elkényeztetett kölykök vagytok!
Azt képzelitek, hogy a demokrácia Isten adta jog. Elvárjátok, sőt követelitek. Hát tessék, itt az alkalom, élhettek a jogotokkal. Ezek a szavak örökre az agyamba vésődtek. Ez hogy értette a parancsnok? Úgy, hogy nekünk kellett eldöntenünk, kit fogunk megbüntetni. 10 csapatokra osztottak minket, és mindenhol meg kellett szavazni, ki lesz az, akit kivégeznek. És aztán nekünk csapattagoknak kellett saját kezüleg meggyilkolnunk a bajtársunkat. Oda húzták nekünk ezeket a kis kocsikat. Még most is hallom a kereket nyikorgását. Tele voltak öklömnyi méretű nehézhegyes kövekkel. Páran zokogva rimánkodtak, mint a gyerekek, de nem mindegyikük. Baburin például csak szótlanul térdelt előttünk, és a szemembe nézett, amikor kővel lesújtottam az arcára. Felsóhajt, aztán hátra pillant a detektív tükör felé. Zseniálisan csinálták, zseniálisan a rohadt kurva életbe. Az egyszerű kivégzések talán helyreállították volna a fegyelmet, még a tisztek között is rendet vágtak volna, de így cinkosok lettünk, és innentől nem csak a félelem, hanem a bűntudat is összekovácsolt minket. Megtagadhattuk volna a parancsot, és akkor minket is lelőttek volna, de engedelmeskedtünk, tudatos döntést hoztunk, de iszonyú következménye lett, ezért inkább örökre lemondtunk a további döntésekről. Aznap feladtuk a szabadságunkat, és hihetetlenül örültünk neki. Onnantól igazi szabadságban éltünk, mert másra mutogatva kimondhattuk, ők akarták, hogy megtegyem, ők a bűnösök, nem én, csak parancsot teljesítettem.